címe az atipikus foglalkoztatásra vonatkozik, ami rögtön egy olyan fogalom, illetve egy olyan fogalomkör, ami valamilyen módon magyarázatot igényel. Egyes szerzők, szakemberek, munkajogászok eleve nem is nagyon szeretik ezt az elnevezésű atipikus foglalkoztatási formát, ugyanis ez azt feltételezi, hogy van egy tipikus foglalkoztatási forma is a munkajog világában, ezt pedig látni fogjuk, hogy gyakorlatilag a 21. században, hogy haladunk előre, egyre kevésbé igaz. Sokan azt feltételezik, ebből következően meg fogjuk látni, hogy miért lehet ezt mondani, hogy valójában az atipikus, az általánostól eltérő tekinthető ma már a tipikusnak, és éppen ezért egy kicsit felborulni látszanak azok a megszokott fogalmi keretek, amit akár a magyar munkajog, de akár mondhatnám a munkajog bármelyik másik tagállamát a megszokott munkajogi formákra vonatkozik ez. Tehát, ugye azért is írtam fel néhány gondolatébresztő félmondatot vagy szavakat. Ugye az első fontos dolog, amiből az egész atipikus foglalkoztatási problémakör származik, az az, hogy még mindig ragaszkodunk ahhoz, és nem csak Magyarországon, más országokban is, hogy munkát munkaviszonyban nézzük. Ez a megállapítás természetesen egy munkajogász számára, hogy így mondjam, evidens, hiszen éppen a felmerülő visszaérések elkerülése érdekében is célszerű azt rögzíteni, hogy munkaviszony, tehát klasszikus értelemben vett munkavégzés igazából csak a munkatörvénykönyve keretei között, tehát munkajogviszonyban lehet végezni. Amiben biztos, hogy másak ezek a munkaviszonyok, mint amit megszoktunk, ezeket jelöltem speciális jogok és kötelezettségek címszóra. Ez alatt azt kell érteni, hogy alapvetően megvannak azok a keretek, amelyekben a munkaviszonyt megszoktuk, hogy nagyjából hogy kell kinézni egy munkaviszonynak, azonban ezektől rengeteg eltérést fogalmaz meg a munkatörvénykönyve, arra nézve, hogy mit lehet, vagy mit kell a feleknek teljesíteni atipikus munkaviszonyokban, például fogunk elnézni pár perc múlva. Ugye ez a mit a atipikus kérdés, nagyjából ezzel meg is válaszoltuk, tehát alapvetően a megszokott, tehát a határozatlan időtartamú, teljes munkaidőben létrejövő, két fél között létrejövő munkaviszonytól eltérő, bármilyen elemben eltérő munkaviszonyt atipikusnak nevezhetünk. Mivel tudunk segíteni a vállalkozásoknak? A Kalóz-Irányítmény koordinálja magának a Széchenyi Harvard programnak a működését. Ezen belül mi tájékoztatjuk a vállalkozásokat, befogadjuk a hitelkérelmeket, illetve minősítjük azokat az elsődleges minősítését, ami után bekerülnek ezek az igénylések a pénzintézetekhez. Jelenleg 11 pénzintézettel állunk kapcsolatban, első körben 2000-ben az MKB, az OTP, az Erste Bank, ugye annak idején még Postabank címszó alatt működött, ők voltak, akik elkezdték ezt a konstrukciót, majd nem sokkal 2-3 évre rá csatlakozott a Takarékbank, illetve a Sperbank, annak idején ugye Falcban, ők is megváltoztak már, utána még 6 pénzintézet folyamatosan csatlakozott ehhez a konstrukcióhoz. Maga a program, ez 2002-ben indult, egyetlen egy termékkel, a Széchenyi kártyával, ami egy folyószámla jellegű hitelt akar. Annak idején még 1 millió forint volt az igényelt hiteltartsága, ez ugye nem igazán mozgatta meg a vállalkozásokat, mert valljuk be őszintén 1 millió forinttal nem biztos, hogy ki lehet segíteni egy akár 6-700 millió forintos elkerített céget. Éppen ezért az igényelt hiteltartságát nagyon hamar megemelték 5 millió forintra, vagy 10-re, és mivel még igény bizonyult rá, ezért 25 milliós hitelkártyát is elértünk. Tehát nagyon sok vállalkozó élt ezzel a lehetőséggel, ezért elkezdtek gondolkodni a vezetőink, hogy ebből a nagy egészből, amiben nagyon sok
majd 2011. október 1-től a megvalósítás megyei szinten folytatódott. A 2013. január 1-től a program megyei megvalósítását a Hajdúbihar egyik kormányhivatal járási kirendeltségei valósítják meg, melyet a hazai munkaerőpiac javítását célozza meg. A munkaerőpiaci helyzet legfontosabb jellemzője a foglalkoztatás, illetve a munkaerőpiaci részvétel. Próbálja a projekt újból visszahelyezni az álláskeresőket a nyílt munkaerőpiacra, különböző szolgáltatások és támogatások igénybevételével. A projekt átfogó célja a foglalkoztathatóság és a foglalkoztatás növelése, az esélyegyenlőség biztosítása és a diszkrimináció csökkentése. 3 intézménynek vagyok a Hajdúbihar megyei képviselője. Természetesen és nyilvánvalóan van bennünk közös, mégpedig a közös, az a fejlesztés. Fejlesztésről van szó, beruházásokról, fejlesztésekről és a hozzá kapcsolódó forrásokról és más egyéb eszközökről. A 3 intézmény közül az egyik a Magyar Fejlesztési Bank, a másik regionális fejlesztési holding, ez egy holdingba szervezett 30 néhány cégből álló cégcsoport, különböző funkciójú lányokkal, unokákkal és a többikkel, tehát az a RFH csoport egészen rövid néven. A harmadik cég intézmény pedig a Start Garancia Zrt. Ez egy garantőr cég, pályázati kezességvállás a fő profilja. Mind a 3-ban a fejlesztés közös, van amelyiknek benne van a nevében, van amelyiknek csak a fő profiljában van benne, tehát fejlesztésekről lesz szó. A fejlesztési banknak több programja van, ez a séma, amit láttak a fólián, ez a struktúráját mutatja be. Lakossági szektornak hát kevésbé tipikus, hogy a fejlesztési bank lakossági szolgáltatásokat végez, de vannak ilyen programok. Általában azt lehet mondani, hogy a fejlesztési bank azokat a funkciókat vállalja fel törvényi jogszabályi háttérnél fogva is, ami a kereskedelmi szövetkezeti szektor kevésbé, mert ők üzleti megfontolásból közelítik meg a tevékenységet. Erre legjobb példa az agrárszektor. Az agrárszektor hitelezni, vannak benne jóságok, hitelezői szempontból, és vannak benne rosszaságok. Rosszaság az időjárás hektikussága például, és a kereskedelmi szektor nem feltétlenül vállal fel a Viszmajor esetekre valamilyen hitelprogramot. Ilyenkor lép be a fejlesztési bank, és azt mondja, hogy igen, ahol Viszmajor eset következett be, tehát nagy volt a víz, vagy pontosan kicsi volt a víz, akkor a Viszmajor helyzetekre támogatott hitelprogramot kínál szeretnék. A regionális fejlesztési holding az RFH csoport, vagy az MRD csoportnak a tagja. RFH csoportnak mi a tevékenysége? Kezdjük itt rögtön a finanszírozással. Ez ugye hitelezés jelent, jó, hát az MNB cégcsoport termékei még közvetítő, ezt már mondtam, ahol nem forrásátadás van, hanem csak egyszerű közvetítés, ez egy olyan harmadik tevékenység ennek a RFH csoportnak, és akkor szándékosan hagytam a másik 2 utoljára, a tőkebefektetés és az eszközfinanszírozás, Start Garancia Zrt. Ez a nem túl sokan vannak ezen a piacon, garantőr cégek hívják őket gyűjtőnéven. A fő profilja ennek a Start Garanciának a pályázati garancia, pályázati kezességvállás. Szól az egész pályázati garancia, az 2 kockázat. Az egyik kockázat az a pályázati projektekről van szó, ahol valamilyen támogatás, visszatérítendő támogatás, visszanemtérítendő támogatást nyert a szereplő, és meg kell valósítani a projektet, és fenn is kell tartani. Ez 2 időszak, ez a